Megkérném akkor Simonyi Gyulát, aki a következő előadónk, hogy tartsa meg előadását. Az előadása címe az új szuperhatékony klímavédelem lehetősége a teljes ökológiai teher csökkentésével és számos jótékony társadalmi hatással. Kérem szépen, hogy tartsa meg az előadását. Igen. Üdvözlöm a résztvevőket. Ez egy nagyon jó kis szekció. Itt így követem, nagyon érdekes előadások vannak. Tehát egy olyan innovációt mutatok be, amivel Magyarország 10 év alatt teljesen karbonsemlegessé tudja magát tenni. Az EU 14 év alatt, az összes jóléti országok, az OECD országok 37 év alatt. Ez ugyanis egy ilyen úgynevezett legalacsonyabban lógó gyümölcs, amiből kevés van, tehát ezért nem lehet hirtelen mindenki karbonsemleges. És ugye nagy előnye ennek, hogy nem csupán karbonsemleges, hanem a teljes ökológiai lábnyomot lehet lenullázni ennek a segítségével. Először akkor mondanék pár szót a Bocsról. A Bocs Civilizáció Tervezés Alapítványt a Környezetvédelmi Lexikon úgy mutatja be, hogy 1975 óta nyújtunk a globalizáció kihívásaira felkészítő képzést, és még egy kis muzeális tárgyat is bemutatnék. Ez itt egy 1993-as klímajelentés, hát ilyen több mint 1000 oldal, úgyhogy mutatja, hogy jó súlyos kérdés ez a klíma dolog. Akkoriban az internet előtt a klímakutatók így kommunikáltak egymással, mérhetetlen sok diagram, meg táblázat, meg minden van benne. Tehát a Bocs ezt 93-ban kapta, mi akkor már szerepeltünk a klímakutatók amerikai adatbázisában. Még egy könyvet mutatnék. Ez a Drawdown amerikai klímajelentés, ami hamar megjelent magyarul is, visszafordítható címmel. Nem tudom, hogy mindenki ismeri-e, de egy nagyon hasznos anyag, aminek ugye az van itt ráírva, hogy 100 hatékony megoldás a klímakatasztrófa megállításához. Ők szépen nekiálltak, és 100 klímavédelmi módszert végig számoltak, hogy 2050-ig mit lehet vele elérni. És első helyre egy olyan klímavédelem került, amiről szinte senki nem hallott még. Úgyhogy egy mondatot idéznék a Drawdownból. Miután családtervezésről több mint 25 évig szót sem ejtett az IPCC, a 2014-es jelentésében a reproduktív egészségügyi szolgáltatásokhoz hozzáférést és a népességnövekedést az üvegházgáz koncentráció fontos tényezőjeként szerepeltette. A családtervezés további előnye a növekvő ellenálló képesség. Mert ugye a klímavitákban ez ma már a mitigation, a rugalmasság, az alkalmazkodás az lassan fontosabb, mint a megelőzés, mert egyre jobban az a közgondolkodás a kutatók közt, hogy megelőzni már nem sok esély van, enyhíteni lehet, meg alkalmazkodni hozzá. Tehát a családtervezés az nem csak megelőzésben, hanem alkalmazkodásban is leghatékonyabb. A Bocs arról híres, és hát ilyen nemzetközi, az ENSZ népesedési programnak a civil partner hálózatában is benne vagyunk már 2 évtizede, meg béke hálózatokban, stb.
Tehát a Watch az egy ilyen multidisziplináris és multiszektorális szervezet, és 2017-ben kialakítottunk egy standardet, ez a Quality Family Planning Standard, aminek egyrészt van egy óriási szakpolitikai jelentősége, mert a klímavédelembe így be tudunk kapcsolni egy látszólag távoli külpolitikai területet, a úgynevezett nemzetközi fejlesztést. A nemzetközi fejlesztés azt jelenti, hogy az OECD országoknak a GNI-juk 0,7%-ával, tehát 7/1000-ével illik támogatni a szegény országokat. Magyarország 2018-ban 2,1 fordított erre, egy olyan 77 milliárd forintot, és hát ezzel az új EU tagországok régióját körülbelül átlagoljuk. Az EU átlag az 3,3, a skandinávok azok 1% fölött vannak, tehát ők bőven túlteljesítik. Úgyhogy ennek az innovációnak a lényege, hogy, amint már említettem, naponta körülbelül 100 000 olyan gyerek születik, akit a szülei nem akartak. Az emberi teherbeesések közel fele baleset, amit a pár nem akart. Másodpercenként 4 nő jajdul fel, hogy úgy maradtam. Most a nemzetközi fejlesztésnek ez egy nagyon fontos vonala, hogy segítse a fogamzásgátlást nélkülözőket. ENSZ becslés szerint jelenleg körülbelül 270 millió termékenykorú feleség az, aki nagyon szeretne fogamzásgátlást, de nincs hozzá joga, tudása, eszköze. Az ENSZ népesedési program, a UNFPA most az amerikai választások után közzétette, hogy ugye Trump 4 évig nem adott pénzt az UNFPA-nek, hogyha megkapná azt a pénzt, amivel az USA tartozik, akkor nyomban 1,4 millió baleset teherbeesést meg tudna előzni. Tehát a UNFPA-nek remek számításai vannak, ugye sok évtizedes munkája, felmérései, hogy mennyi pénzzel mit tud megelőzni. Úgyhogy valójában ugye a konferenciából készül majd egy javaslat, hogy Magyarország mi mindent tehet ezen a klímavédelem terén, és ennek kellene, hogy a külpolitikai fejezetében szó legyen erről, hogyha ezt a 2,1 amit úgy általában fordítunk a szegény országok támogatására, fölemelnénk 3,1, ez ugye nem egész 50 milliárd forint emelkedés egy évben. Ezzel, és ezt kifejezetten arra fordítanánk, hogy UNFPA vagy hasonló szervezetek, vagy akár saját magyar projektek, baleset teherbeesések megelőzése, amint már ugye hallottuk, az oktatás és az eszközök elérhetősége. Erre remek szakmai protokollok vannak, tehát ez egy teljesen kidolgozott terület, egyedül csak a pénz az, ami mindig szűkös. Tehát ha Magyarország 10 éven keresztül 3,1-re növelné ezt a 1000-ét, ezzel egyrészt hát éllovasokká válnánk az új EU tagországok régiójában, megközelítenénk az EU átlagot, és 10 év alatt teljesen karbonsemlegessé tennénk Magyarországot. Hogyan? Ha nem születne az a napi 100 000 gyerek, akit a szülei nem akartak, az ugye egy évnyi teljes lábnyom kimarad. És jövőre, akik idén nem születtek meg, jövőre is kimarad egy teljes évnyi. A nem OECD várható élettartam körülbelül 70 év, tehát amit most megelőzünk, az 70 évig
évente megnézhetjük, hogy a nem OECD átlag ökolábnyom mennyi, és avval beszorozhatjuk, amennyit meg tudtunk előzni. Tehát most persze nagyon leegyszerűsítem a standardnek, de ez a lelke. Egyébként rengeteg tanulmányt, adatsort használunk ahhoz, hogy minél precízebben becsüljük a klímavédelmi eredményét a családtervezés segítésének. No, hát mivel ez egy elég új és néha kényes téma, szívesen hagynék egy picivel több időt a kérdésekre, és ahogy mondtam, ez egy ilyen legalacsonyabban függő gyümölcs, tehát évente körülbelül egy fél Németország tudja magát karbonsemlegesíteni. Tehát ezért mondom, az összes OECD országnak körülbelül 37 év, mert hát ez egy szűk kapacitás. Éppen ezért a leggyorsabbak profitálhatnak belőle a legjobban. Mérhetetlenül költséghatékony. Például, hogy 1 tonna kibocsátást, ez megint drawdown adat, elektromos autóval megelőzzünk, azt körülbelül 1200-szor annyiba kerül, mint ha ugyanezt fogamzásgátlással tesszük meg. Tehát itt érdemes nagyon gyorsan lecsapni erre a lehetőségre, és Magyarország, ugye itt van novemberben a COP26, ezt összefogva a hasonlóan gondolkodó országokról, ugye a nagy UNFPA támogatók, a skandinávok, az angolok, a hollandok, egy kicsit még a németek is. Velük összefogva ezt be lehetne venni az őszi COP26-on, hogy a Párizsi Klímaegyezményben az ilyen típusú klímavédelmet, kibocsátás megelőzést is hivatalosan el lehessen számolni. Most is el lehet, mert nem tiltja az egyezmény, csak ez valahogy nem nagyon jut senkinek eszébe, vagy olyan kiforratlan terület.